13. perc. Giovinco. Úgy tűnik, hogy kifele a szabadrúgás. Ezek szerint valamelyik Milán Thiago Silva. De Fából belesett óriásit. Azt nem láttuk, hogy miért. Műesés volt, Pácsi ugye hozzáállt, de Fából kicsit borulékonyabb volt, mint amennyire az ellenfelektől elvárta egy belépője után. Appiati. Ezúttal a Párma jön. Pácsi maradt a földön. Ibrahimovic könyökölt oda. Lucarelli.